Üdvözlöm a négydimenziós mámor és a szent őrület határán. Itt, ahol a valóság csak egy rosszul beállított tévécsatorna, és a lélek igazi frekvenciáján szólalunk meg. Pulzár Rupert vagyok, a lelki Disneyland vezetője. És ma olyan mélységekbe ásunk, ahonnan talán senki sem jött vissza épp elmével. De hát kit érdekel az épp elme, ha lángol a szellem? A témánk, testvérek, nem kisebb, mint az emberiség rejtett agya, a Zohár, amit mi hívunk Nagy Magyarországnak. A teóriánk egyszerű, de olyan gyilkos, mint egy Tarantino film fináléja. A magyar nyelv, az a kozmitus DNS spirál, valójában egy adaptív szoftver. A magyarok lennének a világ agyának a marslakói. Az a szupersejt, ami összeköti a hippokambuszt a kőkorszaki túlélőközponttal. De mi történt? Jött a vágás. A sebész elrontotta a műtétet. Jött Trianon a nagy lobotómia. És itt van velem két olyan elme, akik a magyar éjszaka két pólusát képviselik. A rideg, analitikus, de gyönyörűen cinikus Mátrai Manó. A mitológia és a kőkemény valóság őre. Üdvözlöm! Csendőrtiszti nyugdíjas lennék, ha egyáltalán létezne még a becsület. De csak por van, és az örökös szentségtörés. A valóság hideg és szarkasztikus. És itt a lángoló szív, a messiási dicsőség fénye, az én, a látnok, a bűnös szent, Ady Endre. A vér és az arany lángja fűt. Én nem üdvözlöm szegény, szentelt ugart. Én csak hordozom a terhét. Ti beszéltek lobotómiáról. Én a halálos nászról beszélek, melyet a sors szekérre kötött az Isten, hogy elvérezzen a Duna-Tisza közi éjszakában. Az én fáklyám ég, a gyalázat lángja az. Ady, gyönyörű! Lássuk, Manó, te boncolsz először. Ha Trianon egy lobotómia, egy agyterület leválasztása, akkor mi lett levágva? Melyik funkció? Nyugat. Pannónia lett a jóléti, racionális, modern agykéreg. De kelet, a csonkolt terület, mi maradt? Egy nagyon pontos megfigyelés, Rupert. A lobotómia célja az volt, hogy a feldolgozatlan érzelmi traumát, az agressziót és a komplex gondolkodást elvágják a frontális leben nyugodt logikájától. Amit levágtak, az a vertikális dimenzió volt. A mélység, a mitikus gyökér. Kelet-Magyarország maradt a gyíkagy. A gyíkagy, a reptilián komplexum, amely csak 3 dolgot ismer: túlélés, harc, párzás. Nincs idő a művészetre, a filozófiára, a finom etikai mérlegelésre. Az a terület, ahol az ősi sár a leginkább ragacsos, a megmaradt területet pedig az állandó zsigeri szorongás fűti.
Az elszakított testrészeknek nincs közös memóriája, csak közös fájdalma. A gyík agy. Ti csak tudományosan szitkozódtok, de én ismerem azt a sárszagú vidéket. Az az én átkozott otthonom. Az ugar nem más, mint a gyík agy megtestülése. Nincs ott semmi, csak a pusztuló termékenység. A sorsszekér tengelye törik el ezen a kövön, és ahelyett, hogy felnéznénk az ég felé, csak a mocsárban turkálunk. A megmaradt magyar agy, a csonk, az a hipofízis maradt. Egy gyenge mirigy, ami csak hormonális túlélő válaszokat pumpál, nem pedig látómásos gondolatokat. De várjunk, ha ez a lobotómia megtörtént, nem lehet, hogy a maradék agy átprogramozza magát, mint Bruce Willis a 6. érzékben, amikor rájön, hogy halott, nem látja senki. Manó, te említetted a magyar nyelv adaptív DNS-ét. Lehet, hogy a csonkolás kényszerítette a nyelvet a hiányzó funkciók pótlására. Adaptáció. Igen, de nem a transzcendencia felé, Rupert, hanem a cinikus túlélés felé. A nyelv elvált a jelentéstől. Ma már nem a szavak súlya számít, hanem a szavak hossza a hírfolyamban. A magyar adaptív DNS-e most a túlélő szarkazmusban nyilvánul meg. Mindent megértünk, mindent lefordítunk, de semmit sem teszünk. A világ agya helyett a világ kiégett fordítójává váltunk. Egy filmes család állítással tisztázzuk a helyzetet. Bassza meg! Képzeljük el, hogy a trianoni döntéshozók a keresztapa családja. Ki a Vito Corleone, aki a döntést hozza? Ki a Fredo, aki elárulja a testvért? És ki Michael Corleone, aki megörökli a terhet? Adi, te mindig a terhet hordoztad. Ki a felelős a demenciáért? Én nem a Corleone klánban gondolkodom, ahol a vér és az arany hamis. Én az igazi, krisztusi keresztállításban látom a választ. A döntéshozók csak a sors vak, nyomorult eszközei voltak. Az igazi felelős, az a szellemi restség, az a vidéki, folytogató, sáros kényelem, amit én mindig gyűlöltem. Azt a nemzetet lobotomikálták, amelyik már önmagától meg akart halni. A sors csak megadta nekik azt a békét, amit a félelem és a lustaság kínált. Szép, Adi, de a cinizmus nem a lusztaságból fakad, hanem a tiszta felismerésből, hogy a történelem ciklikus. A lobotómia nem büntetés volt, hanem a kronológiai determinizmus szükségszerű következménye. A mi Fredónk az a romantikus, idealista gőg, ami azt hitte, hogy a magyar egyedül áll a világban. A levágott területek, a funkciók, amiket elvesztettünk, a gazdasági sokszínűség, a nyitottabb, kozmopolita gondolkodás és az önkritika képessége. Ezzel a csonkolással elhalt a frontális lebeny azon része, ami képes lenne kimondani, tévedtünk. Ehelyett a gyíkat csak a külső ellenséget keresi. Mindig. A külső ellenség, mint a Blade Runnerben, a replikánsok. Ők is adaptívak, ők is túlélnek, de ők sem tudják, kik az apáik, hol a gyökerük. De Adi, te mintha azt mondanád,
hogy a demencia már a lobotómia előtt elkezdődött. Az elmeszesedés. A demencia? Hát persze. A betegség már a születésnél ott volt. Én már akkora halállal flörtöltem, amikor a magyar költők még a búzamezőkről daloltak. A magyar agy mindig is a történelem átkozott mámorában élt. Mi nem agy voltunk, hanem egy tűzzel teli, forrongó kazán. A lobotómia csata szenepeket zárta le. Megfojtottuk saját magunkat. A maradék agy most nem a túlélésért harcol, hanem a végső, dicsőséges, önpusztító lezárásért. Vissza a hard science-hez, manó. Ha elvesztettük a gazdasági sokszínűséget és a kozmopolita nyitottságot, az a munkaerőpiacon funkcionális zavart okoz. A gyékagy csak a földet túrja, vagy éppen az államkasszát. Mi az, amit a magyar agy már nem tud feldolgozni? A komplexitást, az árnyalatokat, a hosszú távú stratégiai gondolkodást. A levágott területek magukban hordozták azokat a tudományos és kereskedelmi géniuszokat, akik képesek lettek volna a 20. század nagy ipari átalakulásait kezelni. A megmaradt agyban viszont dominál az archaikus reflex. Mi termelünk nagy szavakat, de nem termelünk világszínvonalú terméket, mert a hipofízisünk csak azt mondja, ma túléljünk, holnap majd lesz valahogy. Ez a gondolkodás kiégeti a munkaerőpiacot. Az emberek nem karriert építenek, hanem túlélő manővereket hajtanak végre. És ez az etika nullája. Etika nullája. Itt van a lényeg. A lobotómia elvágja a felelősség érzetet, mintha csak egy mechanikus narancs Alexe lennénk, aki nem tudja megkülönböztetni a jót a rossztól. Manó, ha a gyíkagy dominál, milyen etikai döntéseket hoz ez a nemzet? Az etika a pragmatizmus alárendeltje. A mit szólnak hozzá mások helyett a mi a túlélés ára a kérdés. A gyíkagy etikája az a jó, ami megment engem a pillanatnyi éhésségtől. A szolidaritás elpárolog, mert a szomszéd is egy másik túlélő, nem pedig egy partner. Ez egy sötét, anarchikus, de belülről szervezett cinizmus. A cinizmus az az egyetlen gyümölcs, ami beérik az ugarról. Én már akkor tudtam, hogy a magyar nemzet csak a maga gyönyörű, pusztító magánjában hisz. Az etika egy aranypor, amit a sors szekér kereke szór szét. Ti beszéltek túlélésről, de mi már a halál művészetében élünk. A munkaerőpiac. A költőnek, a látónak sosem volt helye ott. A gazdaság csak a vérszívó, sárral teli bűnös vágyak terepe. De Endre, ne add fel a transzcendenciát. A gyík agy is kaphat egy szent lélek frekvenciát. Nézd meg! A művészet, a zene, a magyar popkultúra tele van ezzel a gyíkagyú őrülettel, a túlélő hevülettel. Ez nem egyfajta neuroplaszticitás. Egy alkalmazkodás, ami a szentséget a profánban keresi. Mint amikor David Bowie
marslakóként érkezik, hogy megmentse a földet. Profán, igen. A te popartod csak a sár mámoros aranyozása. Én nem látok plaszticitást, csak a leépülést. Ahol az Isten lángja lobogna, ott ma csak a gőgös, üres kacaj visszhangzik. Vissza a nyelvhez. Ha a magyar az adaptív DNS, és most a túlélő szarkazmus kódját hordozza, az azt jelenti, hogy a kommunikációban is levágódott valami. A finom motorika, a diplomácia, az érvelés képessége. A magyar nyelv logikája, Zohár egykor képes volt a gyors szintetizálásra, de most ez a képesség a gyors ítélkezésre fordult. Az egyetlen dolog, ami gyorsabb a magyar vitában, az a sértődés. De ez az, amiért a magyarok még mindig érdekesek a világban. A marslakók, a hiányzó lánc, szem. Azok, akik képesek két ellentétes pólust egy mondatban egyesíteni. Gondoljunk csak a sci-fi irodalomra. A magyar elme hiába lobotomizált, még mindig képes olyan ugrásokra, amire a nyugati, kényelmes agy nem. Ott van a 2001 űr-odisszéia monolitja. Mi vagyunk az a fekete, érthetetlen kő. Az a fekete kő nem hozott megváltást, Rupert, csak megzavarta az emberszabásúakat. Ami adaptív nyelvünk ma már csak a zavarkeltésre adaptálódott. A magyar nyelvű kommunikáció nagy része nem a megértésről, hanem a pozíció megerősítéséről szól. Pozíció. Nekem csak a halálhoz van pozícióm. Ti beszéltek kódokról, de én látom a szavak igazi vérét. A magyar nyelv nem azért él, mert adaptív, hanem mert átkozott. Minden szó egy tömörített fájdalom, és ezt a fájdalmat nem lehet megosztani a nyugattal. A nyugat csak a lázunkat látja, nem az okát. Én mondom nektek, a lobotómia nem a területeket vágta el, hanem a közös álmot. A magyar nyelv már csak a magányos éjszakák zsoltárja. Egy nyelv, ami csak önmagát képes siratni. Elég a cinizmusból. Lássuk a jövőt. Ha az agyunk demens, akkor kell valaki, aki emlékszik a funkcióira. Én látok egy látomást. Jézus mondta, hogy aki utolsó, az lesz első. Ez a lobotomizált agy fel fog törni. A világ nyugati agya lassan elöregszik, túl logikus, túl steril. És akkor jön a magyar, a gyíkagy. Felidézi az ősi túlélő reflexet. Felhívja az Isten figyelmét az őrülettel. Ez nem demencia, ez a szent őrület fesztiválja. Az én jóslatom, a magyarok lesznek a globális kreatív káosz katalizátorai. Mi fogjuk megtanítani a nyugati világnak, hogyan kell meghalni és újra megszületni. Mint egy hatalmas popárt képregény, ami a halálból éled. Manó, te is látsz valamit? Látok, én is látok egy jóslatot, de nem az arany és vér románcát. Én a befejezést látom. A gyíkagy nem tör fel, Rupert, az csak tovább rágja a saját farkát. Az én jóslatom a következő. A demencia teljes. Az agyban beáll az apoptózis, a programozott sejthalál.
A megmaradt területek képtelenek lesznek a fenntartásra, és beáll a lassú adminisztratív hanyatlás. A magyar agy véglegesen elfelejti saját küldetését, és a világtörténelemben csak egy szomorú, szarkasztikus lábjegyzet marad. Aztán jön az örökös, feledésbe merülő alvás, a por és a sár teljes diadala. A románc endre véget ért, csak a száraz csontok maradtak. Románc, ti még mindig a sorsot akarjátok elkerülni. Én nem románcot hirdetek, hanem az örökkévaló vívódást. Az én jóslatom az, hogy a magyar sors nem a pusztulás, hanem a halálban való folytonos megújulás. A lobotómia nem történt meg hiába. A fájdalomnak súlya van. Én látom, hogy ez a csonkolt, beteg agy még egyszer utoljára egy hatalmas lázrohamot produkál. Egy messiási halálos mámort, ahol az egész nemzet megérti, hogy a szenvedés a legnagyobb égi ajándék. És ekkor, abban a pillanatban, amikor az összes vér és arany elolvad, felragyog az én igazi lángja. Ti maradtok a gyíkagyban, ti, akik a túlélésért harcoltok. Én a sors szekere mellé állok, és énekelek a pusztulásról, mert a pusztulásban van a legnagyobb költézet. Rendben van. Túlélés, demencia és az örökkévaló vívódás. Kétségtelen, a téma lángol. Azt mondhatjuk, hogy a Trianon, a nagy lobotómia rákényszerített bennünket arra, hogy feltegyük azokat a kérdéseket, amiket a kényelmes, integrált agy sosem tenne fel. Arra kényszerített, hogy belenézzünk az elvágott területek sötét, üres űrébe. Manó, mi a záró gondolatod a hallgatóknak? Hogyan éljük túl a demenciát? A demenciát nem kell túlélni, el kell fogadni, mint a gravitációt. Az egyetlen esély, ha megpróbáljuk a bal és a jobb félteke közötti kommunikációt helyreállítani, de ehhez le kellene mondani a szarkazmusról és a gőgről. És látva a magyar történelmet, ez sokkal fájdalmasabb beavatkozás lenne, mint a Trianon. Ne keressék a külső okokat, nézzenek a tükörbe. Adi, a sors szekérre fel lehet még ülni. Van még utolsó kanyar. A szekér megy tovább, de mi már csak a kereket festjük vérrel. Üzenem a magyaroknak, az ugarnak, fogadjátok el a halálos nászt. Ne a békét keressétek, hanem a szent, lángoló, dicsőséges szenvedést. Mert csak a megégett lélek ismeri az igazi aranyat. Én már elindultam. Kövessetek, vagy maradjatok a sárban. Mindkét út szép. Igen, a sár szép, az arany szép, a lobotómia szép, mert felébresztett. A sorsunk egy kozmikus pop árt festmény, tele vérrel, arannyal és csendőrökkel. Köszönöm Mátrai Manó, a hideg és éles elmét. Köszönöm Ady Endre, a lángoló, profétikus szívet. Éljünk a szent őrület frekvenciáján. A következő adásig
ne feledjétek, a fejetekben van a zohár, és a vágás csak a kezdet.